Kovács Szilárddal beszélgetek, a Szabad Színház egyik tagjával. Szilárd, Petszón karácsonyában láttunk most ebben a mesejátékban. Rendkívül tetszett nekünk a darab. Engedd meg, hogy megkérdezzem, hogy mióta játszasz a Szabad Színháznál, mik voltak az első szerepeid, hogy emlékezel vissza az eddigi társulatra? Már bocsánat, ki a Kovács Szilárd? Ja, mert én a Petszón bácsi vagyok. Igen. Ja, bocsánat. Igen. 1973-ban jöttem ebbe a csoportba, amelyik csoport 1957-ben alakult, tehát jövőre lesz 55 éves. Tervezünk is egy kis ünnepséget. Eleinte az volt a neve, hogy irodalmi színpad, majd videóton irodalmi színpad, majd videóton színjátszó csoport. Azért hangsúlyozom ennyire, mert annak idején az ország egyik legjobb színjátszó csoportja volt, tehát nagyon sokan ismerik ezen a néven. Amikor az országban majdnem minden összedőlt, és mindig valami más tulajdonos, tehát mindenki megszűnt, akkor mi Szabad Színház néven tovább maradtunk, és a mai napig együtt játszunk, így ahogy itt most látták. 55 éves évfordulónk lesz jövőre, ezért elkezdtük összeírni, hogy melyik darabunk miről szól. Na most ekkor soha nem gondolkodott ez az ember, ekkor jött elő az, hogy 60-valahány darabot játszottunk, idáig, amióta ez a színpad létezik. 60-valahány. Tehát ez egy meglepő nagy szám volt, mert nem azt mondta volna, hogy 20-30, de ez nem igaz, 60-valahány. Úgyhogy hogy eleinte, majdnem azt mondom, hogy nem tudom, hogy talán a ti korosztályok annyira nem emlékszik, hogy volt egy ilyen rossz szájíze annak, hogy amatőr színjátszó csoport. A mai napig rossz szájíze van, mert azt szokták mondani, az csak amatőr. Ugye az egy negatív jelző. Igen. Mi esetünkben azt hiszem, hogy ez nem így van. A mi csoportunk mindig megírt darabot, rendezett darabot játszik. Például 1973-ban a Bulgakov Mester és Margaritájából írt színpadon játszottuk az őrzőt. Hogy Galkó Bence és a Vörgyákót állítottak színre. Tehát nekünk mindig utána sötét torony, tehát mindig megírt és mindig, hogy mondjam, színpadi darabok voltak, és soha nem egy szavalókód, soha nem egy. Tehát nem olyan, mint amit annak idején. Nem egy irodalmi színpad. Így van, Rosszály szerint volt egy irodalmi színpad, az valami rosszabb. Mindenfélét játszottunk, többek között zenés darabokat is. A legnagyobb ilyen zenés és énekes darabunk, az a Mérész Barbara volt, amiből a Fehérvári Vörösmarty Színház a Pelikán terem számára 7 előadást azonnal megoldást. Ez nagyon szép teljesítmény, és azt hiszem, hogy az 55 év magáért beszél. Minket, fehérváriakat, fehérmegyeiket szerintem elkápráztattatok a munkáitokkal. Petszón karácsonyában láttunk, rendkívül tetszett, hogy játszottad Petszont. Mi vonzott ebben a szerepben? Meddig készültél rá? Miért tetszik ez a történet? Azért tetszik nekem ez a történet, mert a gyerekeknek tetszik. És mivel a gyerekeknek, ami tetszik, az nekem is tetszik, mert körülbelül 5 éves szinten maradtam. Ezt nem negatívunként mondom, hanem azt mondom, hogy milyen jó lenne egy csomó felnőtt tudna gyerek maradni. Én azt szeretem, hogy a gyerekek is szeretnek, ez a Petszón karácsony pedig általában Petszónésük. Ezek hál' Istennek nagyon népszerű. Rengeteg ilyen könyv van, és akivel kisgyerekekkel beszéltünk, azok majdnem mindegyik megvan. Egyébként ez ott kicsit nehézé is teszi ezt játszani, mert a gyerekek kívülről tudják a szöveget. Igen. Biztos észrevettétek, hogy a gyerekek azok olyanok, hogy elolvassák 3-szor azt a mesét, negyedszer, ha nem úgy olvasod, szól, hogy ez nem így van. Na most azért ragaszkodni kell a szöveghez. Persze nyilván, hogy most, hogy láttad a darabot, nyilván más szövegeket is hallottok benne, hiszen... improvizációk. Igen, mivel vannak bizonyos dolgok, például, hogy díszítjük a karácsonyt. Hát az eltart egy fél percig, vagy 1 percig, az alatt nem lehet néma csend állni. Tehát ott nyilván valami odaillő valamit mondani kell, de a többi szöveg az tényleg az eredeti, tényleg a leírt. Nem is játszhatnánk más, hiszen gyerekek beleszólnak, és azt mondják, hogy nem így van. Az idős ember kapcsolata a macskájával, ez eleve
egy nagyon kellemes téma szerintem, és vonzza az emberek lelkét. Hogy tudtad beleélni magad? Hogy érezted benne magad ebben a szerepben? Szívesen játszod, és vagy van valami konkrétum, amiért nagyon szívesen vállaltad? Tulajdonképpen igazán különleges konkrétum nincs. Mondtam az előbb, azért, mert a gyerekek szeretik, és ez nagyon jó, ahogy. A másik pedig az, hogy amit az előbb mondtál te is, hogy általában ugye, a mai világban egy sok-sok-sok problémán kívül egyik probléma ez is, hogy valaki egyedül. És mi a sorsa? Vagy berágják valami szociális otthon, vagy otthon marad egymagába, amíg hál' Istennek el tudja látni magát, de egyikünk se fogja megúszni azt, hogy a kórházba végezze, mert aztán elviszi a mentőt. Na most ezért egy embernek nagyon fontos, hogyha egy élőlény ez az élőlény lehet a kedvenc tyúkja is, akár, vagy a kedvenc macskája is, ezért, hogyha megfigyeltetek, az emberek általában vonzódnak az állatok társaságához. Tehát ha valakinek kutyája van, az nem egy tárgy, vagy nem egy eszköz, hanem az egy családtag. Ugyanúgy egy idős ember, ha egyedül marad a macskájával, neki az egy társ. Tehát nyilvánvalóan egy fontos dolog az életben. A saját hülyeségemről csak annyit, hogy az aranyhölcsögöt én képes voltam elvinni, eltemetni. Mert a családunk tagja, holott mások, hogy egy hölcsök 2 év múlva megdöglik, meghal, nem tudom, bedugják szemetesbe, kész. De ezt csináltam. Elvittem kislapát temetésre. A gyerekeket észrevettem, és legtöbb darabban, meséltékben ott vagy, szerepelsz. Legutóbb a Tóvirágban láttunk Breki tanárként. Igen, béka voltam éppen. Vannak gyermekeid, Szilárd? Igen, van egy kisfiam, az a 2 méteres srác, akit itt az előbb láttál, Kovács Máté, igen, aki a forradból hozta a darabba. Mi a neve a fiadnak? Kovács Máté. Kovács Máté. Ő a kisfiam 27 éves lesz, úgyhogy van egy darab gyermekem, tényleg van, de én általában nem beszélek. Tehát nekem valahogy az életem az volt mindig is, hogy a gyerekszínszóval láttam. És hál' Istennek most is úgy látom, és szeretném, ha az utolsó percén is úgy látnám. Miért ajánlanád a darabot az embereknek, gyerekeknek? Hát elsősorban azért, mert ugye ezt a darabot a gyerekek a könyvekből is, de érdemes élőben is látni. Tehát nem csak olvasva, bár akinek jó a fantázia, el tudja képzelni, mint kisgyerek is, de látni az egy másik élmény. Jöjjenek el és nézzék meg, ha legközelebb játsszuk. A következő karácsonykor, mert ez csak decemberben játszható. Igen. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szívesen. Balogh Mihályal beszélgetek, a Szabad Színház tagjával. Misi, a Béla király után Finduszként láttunk, Petzon és Finduszban. Nagyon nagyot alakítottál, remek volt a darab. Engedd meg, hogy megkérdezzem, milyen volt Findusz szerepét magadra ölteni? Meleg. Igen, akkor kezdhetjük ezzel a technikai kérdéssel. Hogy viselted ezt a hatalmas jelmezt magadra? Hát ugye ez eleve szabadtérre készült, és így naívan, amikor először játszottam, akkor én magam hagytam egy pólót, nehogy megfázzak. És az előadás kezdete után kb. 5 perccel éreztem, hogy is folyik le a víz a hátamon. Úgyhogy most csak a jelmez volt rajtam, így egész elviselhető. Bár most nincs olyan hideg, mint akkor volt. Hát az írott szövegtől nem igazán tértünk el. A rajzok alapján próbáltuk belőni a karaktereket is, de még utána én megnéztem a mesét, és azért majd a rajzfilmet, igen. És látok eltéréseket, de nem a sztoriban, hanem inkább abban, hogy más karaktert talált ki az ottani szinkronrendező, mint amit mi. És mit tudom én, lehet, hogy nekünk egy-két szereplő harsányabb, ami ott visszahúzódó, konszolidált figura, közben ugye... A szomszédokra gondolsz itt? A szomszédokra, igen. Gustafsson, ugye? Gustafsson, ő például teljesen más a rajzfilmben. Én itt egy sokkal vidékiesebb stílus tapasztaltunk, hogy talán még tájszólásuk is volt egy pici, ugye? Volt. Mit tanulhatnak ebből a történetből a mai fiatalok? Hát mindenképpen azt, hogy ugye a főszereplő eltöri a lábát, és így mégis az összes szomszédja segít neki. Tehát azt talán, hogy ne legyünk teljesen közömbösek egymás iránt, hanem próbáljunk segíteni a másiknak, aki rászorul.
Engedj meg még két kérdést. Misi, mi vonzott a mesébe? Ebbe a figurába több mesében szoktál játszani? Hát van Lázár Ervin mesénk, a Verzsián és Dideki, a virágkoldusok, hogyha azt ismerjük, gondolom. Igen. A Verzsián és Dideki, abban játszom a violint, a fülrepesztő csodazenészt, ugye Lázár Ervin, akkor a Lázár Ervin, Lázár Zsófi, ő a lánya. Igen. Írtak egy Bogár mese című... Bogár kaland, ugye? Bogár kalandként játszunk, de Bogár mese az eredeti címe. Bogár kalandként játszunk, ugye abban is vagyok a csillagszemű bogár, aki elmegy és megküzd az erdővel, hogy megszerezze a varázsvirágot a barátjának, aki beteg lesz. Aztán van ugye Petson, És tetszik még játszunk egy másik Lázár Zsófi mesét, az csak a Zsófi írta, a téli mese. Findus figurája vonzott egyébként, tehát vicces. Nekünk volt macskánk, szóval így közel állt hozzá. nagyjából tudom, hogy viselkednek, meg hogy ilyen nem nagyon vannak tekintettel másokra. Láttuk mondjuk. Miben láthatunk következőleg? Készül még valami mese? Igen, még idén még lesz egy premierünk, 23-án a Kobold karácsonya, ez Sven Nordqvist meséje, szintén ő írta a Petson karácsonyt, és illetve hát az összes Petson ő írta. Ki leszel benne? Én az 540 valahány éves kobold nagyapó.